Telesi László vagyok. Nagy Lilla vagyok. Zászló Zsolt vagyok. Patkás Dóra vagyok. Adas László vagyok, az Ady Endre Bajt Zoltán középiskola és kollégium tanulója. Szia Timának hívnak, Sarkadon élek. 4. éve járok ide a gimibe. A jövőben pedig Szeretnék az üzleti világban elhelyezkedni és a politikával kapcsolatos dolgok foglalkozni. Tanulmányaim befejezése után az angol nyelvtudásomat szeretném fejleszteni. Középiskolás tanulmány befejeztével a Szegedi Tudományegyetemre szeretnék járni. Életcélomul tűztem ki, hogy a jövőben olyan területen dolgozhassak, ahol más embereken tudok segíteni. Azért mondja, mehet. Jó, jött! Na, hogy kéne? Ja, így járok. Na, mehet? Már megy. Adas László vagyok, a Ady Endre... Na, jó, újra az egész. Várjál. És akkor mit tudok, hogy tanulmányom befejeztével a katonai pályára szeretnék menni. 2004. május 1-én Magyarország belépett az Európai Unióba. Ezzel számos gazdasági előnyhöz jutott, de a csatlakozás a társadalomra és a politikai életre is pozitív hatást gyakorolt. Tagságunkkal együtt jelentős fejlesztési források az EU költségvetéséből, melyet az önkormányzatok, a mezőgazdaságban dolgozók vagy akár a civil szervezetek használhatnak fel céljaik eléréséhez. Új vásárlókra tehettek szert, mivel az uniós piac vámmentes, ezáltal olcsóban jutathatják el termékeiket a határokon túlra. Városunk Sarkad életében is fontos szerepet játszik az EU. A Sarkadi Kistérségi Járóbeteg Szakellátó Központ építéséhez is jelentős pénzekkel társult az EU, így a kistérség polgárai már lakóhelyük közelében szakszerű ellátásban részesülhetnek, és nem kell beutazniuk a gyulai vagy békéscsabai kórházakba. Kisebb projektek megvalósítását és állandó pénztámogatásokkal segíti az EU, ilyen a város csatornaházatának építése, illetve életkorszerűsítése, de a Sarkad és Sarkadkeresztú közötti kerékpárút építésekről is átvette a pénzügyi terhek egy részét. Továbbá a Sarkadváros önkormányzata sikeresen pályázott a pedagógiai módszertani reformot támogató informatikai kódjelű pályázati kiírásra. Ahol az elnyert támogatásra jön az iskolánk, az Ady Endre Bajt Zoltán középiskola és A kollégiumban elhelyezésre kerültek interaktív táblák, projektorok, Új számítógépek, valamint egy alkalmazási szerver, Egy szerverszoftver és egy wifi csomag. Ezzel is hozzásegít az iskola diákjait az eredményes tanuláshoz, És az órák színesebb étételéhez.